A miskolci Esztenás együttes a régió egyik legrégibb zenekara. Több mint 2 évtizede játszunk együtt, táncházakban muzsikálunk. Gazdag zenei örökségünkből a moldvai magyarok hagyományos népzenéje áll hozzánk legközelebb. A Csángó Táncház mellett nagy szeretettel foglalkozunk gyermekdalokkal, népi játékokkal, népszokásokkal, az esztendő ünnepeivel. Hisszük, hogy anyanyelvünkhöz hasonlóan az éneklés, a ritmus, a mozgás, a jeles napok rendje megtartó erőt jelent. Azt szeretnénk, hogy az egykor közismert népdalok, játékok, mondókák, táncok, a közös éneklés élménye újra közkincsé váljanak. Táncházunkba szeretettel várunk minden érdeklődőt. A gyermektáncházban külön figyelmet fordítunk a kisgyermekes családokra, az óvodás korosztályra. Műsorainkkal szívesen szereplünk óvodákban, iskolákban, nyári táborokban, közösségi rendezvényeken. Az élő zene varázsa, a hangszerek megismerése mellett a könnyen tanulható körtáncok, páros táncok biztosítják a jó hangulatot. Reméljük, hogy hamarosan személyesen is találkozunk.